Sziasztok, Zsolt vagyok. A mai videóban a Valé Pro-nak a Bilberry Wheel Cleaner nevezetű felnitisztítóját fogjuk kipróbálni, amit egyik kedves nézőmtől, Bécitől kaptam, ismét nagy köszönet érte. Ez egy lúgos felnitisztító, úgyhogy fogom használni majd a gumin is. Hát a szokásos módon előbb ráfújom, majd száraz kerékre hagyom, hogy dolgozzon, utána leöblítem, majd leöblített kerékre fújom fel, és utána pedig ecsetelgetve ugyanez a kanyar. Ne is szaporítsuk a szót, veressük neki. Amúgy hígítatlanul fogom kipróbálni a terméket, de lehet ezt hígítani is, csak jó retkes a kerék ezen a szekeren, aztán mondom, hadd kapja azért teljes izomból. Hát azt kell mondjam, hogy betyár jó, maradt még fent valamennyi, de igazából a túlnyomó részét leszette. Néhány pötty van rajta, lehet, hogy azok is inkább ilyen kátrányok. Na de, folytassuk! Yeah, I'm going.
No, fiúk, lányok, ez volt a Valley Pro-nak a Bilberry Wheel Cleaner nevezetű felni tisztítója. Mocskos új jó. Tényleg, tehát így szárazon felfújva a retkes kerékre, majdnem mindent lehozott. Tényleg csak ilyen kátránypöttyök maradtak fent. Gumit szépen letisztította, és az illata nagyon durván jó. Ilyen kellemes, ilyen, hát valamelyik ilyen vörös bogyó illatú. És nem lehet azt a durva, lúgos szagot se érezni mögötte. Úgyhogy szerintem nagyon patika a cucc, nyugodt szívvel tudom ajánlani. Azt azért nem feltétlenül szerette, amikor a leöblített kerékre fújtam fel, és utána öblítettem le, mert nagyon felhígult, de még úgy is szépen tisztítottam úgy. De mindenképpen száraz kerékre felfújva, hogyha egyszerűen akarja csinálni az ember. Vagy ha spórolni akarsz, akkor leöblíteni a kereket, felfújni valamennyit a szerből rá, és akkor kefével is a csettel bedolgozni. Ezzel a videó véget is ért, ha tetszett, küldjetek el egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, és ne felejtsétek el megnyomni a kis csengettyűt, így nem maradtok le én is ehhez hasonló videókról. Köszönöm szépen a figyelmeteket, és kívánom, hogy legyen szép a napotok. Sziasztok!